Sziasztok, Hajni vagyok a Bereg Gyroszból. Ti ettetek már harcsa gyrószt? Ha nem, akkor gyertek, tartsatok velünk, és mi megmutatjuk, hogy nálunk ez hogyan is készül. Fogjuk a harcsafilét, felcsikozzuk, felkockázzuk, utána fogjuk, belerakjuk egy edénybe, majd a saját titkos fűszerkeverékünkkel befűszerezzük egy kis olívaolaj társaságában, majd állni hagyjuk egy éjszakra. Teszünk bele friss kevert salátát, adunk hozzá friss uborkát, hagymát, paradicsomot, facsarunk rá friss citromlevet, és egy kis olívaolajjal összekeverjük. Ezt ráhelyezzük egy papírtálcára, teszünk mellé 2 mátogatóst, ezek közül az egyik egy pikáns joghurtosöntet, a másik pedig egy sima joghurtosöntet, természetesen ezeket is mi készítjük, közben a serpenyőt feltesszük melegedni, teszünk bele egy kis olívaolajat és forrón, ropogosra sütjük a bepácolt harcsafalatokat. Mindeközben elkészítjük a görögpitát is hozzá. Tálalásnál friss kevert salátát teszünk, aztán jönnek a piták, majd a harcsa, és mindezt megkoronázzuk friss citromgerezdekkel és füstölt mardonsóval. Reméljük tetszett kis videónk, ha igen, dobjatok egy lájkot, és várunk titeket sok szeretettel a Katoka utca 60 szám alatt. További szép napot, sziasztok!